kecske. Írok egy kecskés dalt. Na, menjünk arra. Ott van zseb is. Ott van kecsusz. Ott van a zsebi. Ja. Ott itt egy új. Ne nyalják róla. Megeszod? Nem szereted a kamerázok? Lopják a kecskéket. Kurva. Oké. De normálisan. Megégett a szalon. Hogy nincs benne semmi. Várj. Miért van közelítésben? Vigyázz a bogyóknál. El is húzzák a fejüket, hogyha mutatod, hogy nincs semmi benne. Ó, hát szia. Na, melyikből hangosabban, hadd halljam. Úgy hívják, hogy Barni. Barni. Őt neveztük el. Azt hiszem. Az csak ugyanolyan megvan. Itt van a Barni tesói. Kivéve ő a kecsú. Ő. Kecsusz. Kecsusz. Kecskusz. Kecskusz. Ő itt kecskusz. Ki a kecsusz? Ők itt Barni. Ők. Nem baj. Én már odaraktam rendesen, hogy ne boruljon föl az acanga. Kis kecske. Mi van? Várjál, itt van két új. Nézett fel alulról egy kecske. Itt van két új. Legalábbis nekem. Hogy fut? Itt van egy egyedüli Barni. Hát szia, Barni. Ez a Barni. Jó vagy, Barnikám? Hogy vagy? Itt van Barni egyik tesója. Szia, Barni. Itt a másik. Ott a harmadik. Ott a negyedik. Az ötödik. Ott egy új, meg ott egy új. Meg kecske. Itt a kecskóz. Hogy a lieg. Ez tőle. Ez az új. Kamerába. Úristen. Számasz Barni családján. Mindent fölvettétek? Igen. 8 darab van. Számold meg a felvételt, nem az állatot. Hát a Samu volt, számolt az itt lévőkből. 3, 6, 11, 12. Ezt ugye vettad. Menjünk Zsebihez. Szia Zsebi. Hogy vagy? 12 a vége. És ez nagyon ritkán. Jaj! Nem azt se közel. Nem szereti, hogyha Szarok. veszik. Kecske? Hova megy? Várjál. Itt van Feki. Jó van, azt alig vettem. Várjál. Kecskóz? Leállíthatod. Majd még egy picit csordát nézzünk. Gyere! Na, akkor... Kecskóz,
Nem, még nem. Itt a Barni családjából egy ember. Ott van Barni. Melyik Barnihoz? Hát te vagy Barnikában. Az mi? Szia. Kaki. Mindenhol kaki. Te vagy Barni? Várjál, ő Barni. Nem, igen, ő Barni. De. Ja, itt van Barni. Szia Barni. Annyi a fejét, aha, az ő. Ő az Barni. Itt van Zsebi. Ott meg Feki. Ott van valahol Kecsi, vagy mi? Kecsusz? Kecskusz. Itt van az egész Barni család. Barnék. Ott egy csicska. Hát várjál. 6 perce megy. Elállíthatod.